4 évvel ezelőtt találkoztam a Tiens termékeivel, a lányom által. Volt egy egészségügyi kihívásom, és ő sietett az édesanyja segítségére, hozta a Tiens termékeket, amit én addig nem ismertem, de ő nagyon szeretett volna nekem segíteni, és elkezdtük a tisztítókúrát, és utána pedig a cinket és a gálybaót, a kalciumot szedtem. Majd később pedig az ikánnal folytattuk, amivel nagyon pozitív tapasztalataim voltak. Azt tapasztalom, hogy az egészségükért hajlandóak tenni az emberek, és hajlandóak lépni, és szívesen vásárolták tőlem ezeket a termékeket, és kikérték a tanácsomat. Megfogalmazódtak célok bennem, nem egy cél, hanem több. Az első célom az, hogy először is úgy gondolom, hogy magamnak kell megtanulni azt, hogy az én egészségi állapotomat hogy tudom karban tartani ezekkel a termékekkel, és hogyha már ezt nagyon jól tudom, akkor válok hitelessé az emberek előtt, és tudom őket megtanítani arra, hogy ők hogyan tudnak az egészségükért tenni ezekkel a termékekkel. Kikértem a házi orvosomnak a véleményét, tovább akartam lépni a kitozán, a cink, a kalcium és az ikán után, még más területemet is erősíteni szerettem volna a termékekkel, és kinéztem a termékkatalógusból 3 olyan terméket, amit úgy gondoltam, hogy meg akarom mutatni a házi orvosomnak. Nem tudtam, hogy kezdjek hozzá, és aztán jött az ötlet, hogy így kikérem a véleményét. Tehát egy kis furfangot belevittem, hogy kikérem a véleményét, hogy mit szól hozzá, hogy ő ezt hogy látja, mint szakember. És nagyon kellemes meglepetésem volt, nagyon nyitottan fogadta, és azt mondta, hogy nagyon örülök neki, hogy ezekkel a termékekkel, ő ugyan nem ismerte még, de hogy ezekkel a termékekkel én találkoztam. Hasonló ugyan van itt nálunk is ilyen termék, de nem ilyen tisztaságú. És amikor ő ezt a szót kimondta, hogy nem ilyen tisztaságú, mint ezek a termékek, akkor a szívem körül melegség zajlott le, mert én tisztelem és becsülöm őt azért, hogy amikor hozzákerültem, akkor ő mindig az okot kereste. Dr. Siska Andrásné vagyok, és a Tiens az életem.